Imrének ez a napja is úgy indult, mint a többi. Borús, esős nap volt, és amikor az órájára pillantott, szembesült vele, hogy sietnie kell. Ahogy az autója felé közeledett, és kinyitotta az ajtót, mit sem sejtett arról, ami az elkövetkezendő néhány percben történni fog vele. Komótosan beült, de ekkor... Pofog be és indíts! Jó. Jó repesztünk, milyen autó ez? Seat Ibiza. Milyen motor van benne? 1.4-es 75 lovas. Egész jó a belterep. Elfogadnék egy ilyet én is. Jó szól a hifi? Hallgass meg. Autótörténelem. A Seat Ibiza. 1950. május 9-én megalakult a Sociedad Española de Automobiles de Turismo, vagyis a SEAT. Az alapító tagok a Spanyol Nemzeti Ipari Intézet, 6 bank és a Fiat. 80-ban a Fiat úgy dönt, megszakítja a kapcsolatot a SEAT-tal. 82-ben arculatváltás történik, melynek keretében a SEAT szerződést köt a Volkswagen AG-vel. 84. áprilisában legurul a gyártósorról az Kapcsol első már SEAT valami Ibiza. zenére? A mostanában kapható modellek... Passza. Mennyit teszik? Városban 6,5 hétig telet, de országúton megelégszik 6-tal is. Fájintos. Majd itt balra. Nyomjad, menjél! Itt állj félre. Nyisd ki a csomagtartót. De már nem félsz be, öreg. Üdvözlöm kedves nézőinket! A Totalcar 2008-as videópályázatának egyik kisfilmét fogják látni. Kisfilmünk főszereplője a Seat Ibiza. Az autó modern formájú, melyet tervezőjének Walter Silvának köszönhet. Az eleje kicsit morcos, Grabowskis tekintetű, majd hogy megy az autó hátulja felé, az oldala egy fekvő dagadt macskára emlékeztetne legjobban, és a hátulja egy aranyos mackó, akinek kicsit húzott szemei vannak, egy kínai mackó. És most pár szót a beltérről. Autónk beltere visszafogott, nem hivalkodó. A mérőműszeregység szép. A középkonzol átgondolt. Jól elérhetőek a kezelőszervek. A váltó nagyon finomra hangolt. Közepes távú utat jár be. Még inkább a kényelmet, mint a sportosságot szolgálja. Az ülések kényelmesek, jó oldaltartásúak, de hosszú útra inkább repülővel vagy busszal menjünk. A mostani gyártókkal lépést tartva a Seat ugyanígy egy nagy műanyag burkolatot alkalmaz. Talán igazából minden Volkswagen az autóba, egyedül a motorvezérlő elektronika nem, sajnos. Ami egy olasz gyártmány.
ezért néha hibás jelzéseivel szívrohamot tud hozni a vezetőre. Esetünkben egy 1.4-es 75 lóerős motorról beszélhetünk. Ugyanerre az alapokra épül az 1.4-es 100 lóerős változat is, amely annyiból különbözik ettől, hogy kapott az autó egy vastagabb szívócsövet, nagyobb pillangószelepet és nagyobb kipufogó leömlőket. Mindent összevéve a Seat Ibiza egy szerethető, könnyen fenntartható autó.